Kamerában nézek, vagy... Ne menj el szavazni. Ne! Ne szavazz! Nem menj szavazni. Ugye azt nem gondolod, hogy érdekel valakit az ország helyzete? Engem biztos nem, remélem téged sem. Alkoholizmus, drogprevenció, Korrupció, Művészet, sajtószabadság. 100 milliárd képviselői zsebekben. És ne menj el! Mi a fenének mennél el szavazni? Te is tudod, hogy ez tiszta hülyesség, nem? De most komolyan. Mi van még? Nőverő politikusok, offshore cégek, oligarchák. Ma megszoktuk. Kit érdekel, miért mennél el szavazni? Változik valami? Nincs jobb dolgod? Mire van a vasárnap? Tavasz van, maradj otthon. Csinálsz egy jó perkeltet. Ó, a hatodika pont nem jó. Mi a helyzet a nagymamáttal? Magánnyugdíj vagyon. Elugrott. komolyan, ez téged zavar? Ért ez az egészségügyhöz? Nem ért. Túl súlyos. Foci stadion. Tök jó, mozognak a gyerekek. Kit érdekel, hogy mi történik ebbe az országban? Semmi között hozzá. Ez nem a te problémád, nem az én problémám. Szép idő lesz, sétáltas kutyát, baby táncol. Nevetséges cirkusz ez az egész. Nem megy el szavazni, nézd meg, hazamegy. Gyerekek! Hé! Álljunk meg egy pillanatra. Figyelsz? Igazából lehet, hogy csak mi vagyunk azok, akik változtathatnánk ezen az egészen. Hogy mégis? Most az egyszer? Mi van, ha véget ér ez a rohadt testpetség? Ha végre kimozdulunk a holdpontról, ha nem rohadt Balkánon élünk. Én unom, te nem unod? Lehet, hogy én elmegyek. Ha érdekel az egészségügy, az oktatás, a művészet, a sajtószabadság, akkor gondold meg. Nem biztos, hogy hülyeség. Lehet ezek fontos kérdések? Lehet, hogy ezek érintik az életünket? Lehet, hogy kéne szavazni. Egy szavazat, de mi van, ha azon az egy szavazaton múlik? Képviseld a véleményedet, hogy aztán képviselhessen más a te véleményed. És akkor van értelme, akkor van megvalósul a demokrácia, ami meg hát nem rossz. Érted? Mi a helyzet az életünkkel? Mi a helyzet a jövőnkkel? Mi a helyzet veled? Mi a helyzet velem? Fontos az, hogy ki hozza a közpénzekre vonatkozó döntéseket. Mindig azon reklamálunk, hogy több nő legyen a közéletben, akkor menjünk el szavazni, például első körben. Ha ezek a dolgok fontosak neked, akkor menj el szavazni. Te is dönthetsz. Te is. És te? Nem érdekel, hogy a gyereked nem fog nyelveket beszélni? 4 évente egyszer. Legyen rá időnk. Elmegyünk majd együtt? Szavazni? Egy toll, ennyi kell. Április 6-án dönthetsz. Én is elmegyek szavazni, mert tudom, hogy a jövőmet csak így változtathatom meg. Te csinálod a demokráciát. Milliók vannak világszerte, akik bármit odadnának azért, hogy szavazhassanak, ahogy te. Én értük elmegyek. Nekem ezek fontos dolgok. Én elmegyek Szavazni. Gyerünk! Ha te nem jössz, én elmegyek helyetted, értük. Azokért, akik az elmúlt 150 évben meghaltak ebben az országban ezért. Gyere és találkozzunk ott. Mindenki menjen el. Menjen el mindenki. Mindenkinek hallgassuk meg a véleményét. Csináljuk ezt közösen meg. A demokrácia egy olyan játék, ami nem működik nélkülem, és nem működik nélküled, úgyhogy én is elmegyek szavazni, és te is menj el szavazni. Április 6. Ez ugye világos? Ugye ott leszel te is? Ezt megbeszéltük, nem?